Sziasztok! Megnézzük, hogy mi az üzenet mára, és nem is húzzuk az időt, hanem lássuk, hogy mi a mai üzenet. A főpapnő. A botok 4-es, mint lezárások, vagy mint lezárás, és a botok királynője. Ez alapján nekem úgy jön, hogy ez az üzenet arról szól, hogy a főpapnővel a magunkba, az univerzumba, vagy mindegy, mibe vetett hitünk, azok egy új szintre lépnek, megerősödnek, ezáltal képesek vagyunk lezárásokat megvalósítani az életünkben, olyan lezárásokat, amelyeket már egy jó ideje halogattunk, de lehetséges, hogy olyan lezárások is megtörténnek, amit igazából nem gondoltunk korábban, hogy le szeretnénk zárni. Egyszerűen csak azzal, hogy mi egy újabb szintre lépünk, egy másik tudatossági szintre lépünk, így bezárulnak kapuk, ajtók. Erre egy példát mondok, hogy amikor ez olyan, mint amikor az ember elkezdi az általános iskolát, akkor alapvetően azokkal a gyerekekkel jár egy iskolába, akik azon a környéken laknak, vagy abban a faluban. Aztán elvégzük az általános iskolát, akkor ugye már mindenki egy magasabb tudásszinten van, és elkezd menni középiskolába, gimnáziumba, szakmunkásképzőbe, szakiskolába, tehát ki hova, attól függően, hogy milyen tudásszinten vannak. És innentől kezdve már a barátságok, amik az általános iskolában szövődnek, azok nem maradnak meg, vagy nagyon kevés esetben maradnak meg, hanem az új helyen azok új barátságok szövődnek. És amikor azt az iskolát is elvégezzük, és esetleg úgy alakul az élet, hogy egyetemre továbbtanulás lesz, vagy mondjuk más iskolában lesz továbbtanulás, akkor az ott lévőkkel egyezik meg a mi tudásszintünk. Na, körülbelül így kell elképzelni a lélek szintünket is, ugyanígy változik, ugyanígy tud emelkedni. És ugyanígy tud csökkenni is, mert például visszatérek oda, az egyetemet elvégezzük, vagy egyetemre megyünk, elvégezzük az egyetemet, és nem kapunk a végzettségünknek megfelelő munkát. Kénytelenek vagyunk visszamenni mondjuk egy másik képzettségi szintnek megfelelő munkahelyre, de ott olyan jól el vagyunk, mert olyan jó baráti társaság lesz, hogy mi oda beleragadunk, és egy idő után már el is felejtettük mindazt, amit tanultunk, kiveszik belőlünk az ambíció, kiveszik belőlünk mindaz, ami miatt mi annak idején az egyetemet megcsináltunk, és ebben az esetben már visszaestünk egy mondjuk középiskolás tudatszintre, és nem akarunk mondjuk onnan váltani. És ugyanígy van a léleknek is a változása, tehát itt most a főpapnővel azt mutatják alapul, hogy egy magasabb osztályba lépünk, egy magasabb tudatszintre, ezáltal képesek vagyunk megtenni azokat a lezárásokat, elengedni az általános iskolás osztálytársainkat, mert középiskolában megyünk, vagy elengedni a középiskolás társainkat, mert egyetemre megyünk, és a botok királynőjével pedig megjön az a lehetőség, ami megadja ehhez az erőt, hogy meglépjük, hogy az újabb tudatszintünkön létrehozzuk a kapcsolatokat. Úgyhogy a mai üzenet erről szól,
hogy ha ilyen szituációba keveredsz, akkor, hogy emberek elmaradoznak mellőled, és ez nem így történik mondjuk lélekszinten, mint az iskolában, hogy ballagás, és akkor szia, búcsút veszünk. Lélekszinten ez úgy működik, hogy azt tapasztaljuk, hogy egyszer csak az egyik embernek máshol lett munkája, a másik embernek másik barátnője lett, vagy barátja, és akkor már nem keresi a társaságunkat. Tehát ezek a lezárások, ezek így szoktak működni, nem direkt módon mondjuk azt, hogy bocsi, én magasabb tudatszintre kerültem, akkor én most lépek egyet, tehát hogy nem így működik, de mégis valahogy rejtett módon így működnek ezek a dolgok, és a mai üzenet erről szól, hogy ha ilyesmi történik veled, akkor ne lepődj meg, nincs ebben semmi rendkívüli, egyszerűen így működik az élet, csak nem vesszük közben észre, nem tudatosul bennünk, de a Botok királynőjével, a főpapnővel azt mutatják, hogy tényleg egy más minőségű, egy szebb minőségű életszakaszba léptünk, vagy léphetünk, de ez tőlünk függ. Tehát ha mi úgy akarjuk megélni, hogy ez kényszer, és muszáj, és ezért nem is akartam ezt, akkor az nem lesz egy szebb és jobb minőség. Ha viszont elfogadjuk, akkor tárt karokkal várjuk a szép élet, a következő életszakaszt, akkor szép életszakasz olyan. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, megírod a véleményed, és egyébként is minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!